nagyon jó ez a 3 termék. Bárcsak ezzel kezdtem volna a videót, akkor lehet, hogy sokkal érdekesebb. Se baj! Sziasztok! Életemben először rendeltem a Kiflitől, és most igen, mondhatjátok, hogy de Kata, a Kifli már 1000 éve létezik, és igen, ez így van, de én csak most jutottam el idáig. 2 dolog miatt rendeltem a Kiflitől. Az egyik, hogy szeretnék kekszet sütni, és ehhez kerestem ilyen csoki cseppeket, amit bele tudok ugye keverni, és a Kiflit dobta fel, mint egyetlen opció, ahonnan gyorsan hozzá tudok jutni. A másik, meg hát úgy voltam vele, hogy mi minden más lehet itt a Kiflinél még venni, amit más boltban nem igazán lehet megtalálni, és ugye van nekik kifejezetten ilyen Kifli márka nevű termékeik, mármint hogy csak a Kiflinél lehet azokat a márkákat megvenni, úgyhogy azok közül válogattam 1-2 dolgot, illetve megnéztem, hogy milyen akciós vagy mencs meg termékeik vannak, ami sajnos sem akciós nem volt, sem mencs meg, de már nagyon furdalt a kíváncsiság. Az egy újfajta ilyen fagyi márka, ez a Cloud 9-nek hívják. Láttam, hogy van pisztáciás fagyijuk is, és hát mi nagyon szeretjük a pisztáciát, szerintem az az egyik kedvenc fagyi ízesítésünk, úgyhogy úgy voltam vele, hogy kerüljön bele az is a kosárba. Úgyhogy nézzük meg, hogy mi mindenre esett a választás. Mielőtt belekezdünk, azért hadd ejtsek pár szót így a Kifliről, hisz ugye most használtam először az alkalmazást és a szolgáltatást is. Először is, maga az applikáció nagyon felhasználóbarát, többféle opciók vannak, mint mondtam, ugye van ez, hogy külön rá tudsz kattintani, hogy a Kifli márkákat szeretnéd csak megnézni, mencs meg termékek, akciók, meg minden más, amit amúgy más online boltnál is tudsz használni, illetve van külön egy olyan kategória, hogy Marks & Spencer, ahol kifejezetten ilyen angol termékeket tudsz megvásárolni, és ezt sem tudod nagyon sehol máshol, mert hogy a Kifli külön le van velük szerződve, hogy csak náluk lehet árusítani. Tehát ettől egy kicsit úgy különleges. A másik, hogy megjöttek a csomagok, és igen, ugye csomagokról van szó, pedig nem rendeltem annyira sok mindent, 4 zacskóban érkeztek, de van zacskó, 2 is, amiben egy dolog volt. Tehát, hogy van biztos, hogy valami tematika, ami alapján ugye pakolják ezeket, de nekem mégis olyan fura, hogy most szerintem ezt 2 zacskóba is bele lehetett volna rakni. Annyit tudok, miután így utána olvastam, hogy ezeket a papírzacskókat vissza lehet adni, hogyha megint vásárolsz, jön a futár, odaadod neki az üres zacskókat. Legalább törekednek arra, hogy környezettudatosak legyenek, és nem nylon zacskóban hozzák a termékeket. Illetve ugye, mikor vásárolsz, akkor mint egy netpincérnél, mint egy Foodpandánál, vagy egy Woltnál is, ugye ki tudod választani azt, hogy mennyi borravalót adsz. Ez itt is lehetséges. Ugye kiválasztottam, hogy akkor szeretnék borravalót adni, és konkrétan a futár megköszönte azt a kis tényleg pár 100 forintot, amit ugye adtam, amivel még én soha nem találkoztam más futárszolgálatoknál, hogy egy Woltos vagy egy Foodpandás megköszönni ugyanazt a pár 100 forintot, amit adtam nekik. Úgyhogy ez nagyon, nagyon meglepett, úgyhogy innen is üdvözlöm Lászlót, hogy szívesen. Na de, elég most már a bevezető szövegből, lássuk, miket is vettem. Kezdjük is a hűtött, illetve fagyasztott termékekkel, hogy azokat minél előbb berakhassam a hűtőbe, és ne romoljon meg. Ahogyan tervezem ezt a videót, az az, hogy a legtöbb dolgot így a következő napokban fogok megkóstolni, és mindenképpen ugye ide alá vágom azt, hogy az adott termék az végül ugye milyen is volt. Kezdjük a pisztáciás fagyival. Erre vagyok a legjobban kíváncsi, hogy ez milyen is igazából. Árakat minden termékhez majd itt kiírok alul. Ez nem volt olcsó. És megmondom őszintén, nagyon ritkán veszek ilyen drága fagyit, sőt azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon ritkán van itthon dobozos fagyi. Tehát jobban szeretem azt, hogy elmegyek, és akkor töltsérrel veszek 1-2 gombócot. Azért most elmész egy fagyizóba, és egy gombóc fagyi már egy ilyen 500-600 forint. Azért 2-t biztos, hogy megeszel, van, aki akár 3-at is meg tud enni, tehát pikpak összejön ott is több ezer forint, amit ott hagysz egyszeri étkezésnél. Nem azt mondom, hogy azok a fagyik nem jók, de néha megengedem magamnak, hogy vegyek valamilyen különlegeset, hogy megkóstolni, és hogy megérteni azt esetleg, hogy megéri-e az árát egy ilyen. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mennyire jön ki intenzívan ez a pisztáciás íz.
Amint megkóstoljuk, mutatom is, hogy milyen volt. A következő termékek inkább amiatt különlegesek, hogy csak is a Kiflinél tudod megvenni. Az egyik ilyen márka, ez a Dakello, itt leginkább felvágottakat tudsz venni, sajtot, ilyesmiket. Most úgy döntöttem, hogy meg fogok kóstolni innen virslit, pulyka felvágottat, illetve paprikás szalámit. Nem azt várom, hogy itt most fantasztikus ízbomba fog érni, viszont mivel ezek a termékek hasonló áron vannak, mint akár egy Lidlben vagy egy Aldiban is, úgy éreztem, hogy szükségem van ennyi változatosságra, hogy nem mindig ugyanazokat a felvágottakat vegyem, amit a Lidlben szoktam például, úgyhogy amint kóstolásra kerülnek, megmutatom. Illetve ugyanígy csak Kifli márka, ez a Meal. Itt leginkább tejet, joghurtokat, kefírt, ilyenféléket lehet vásárolni. Vannak közte amúgy bio termékek is. Ez egy sima epres joghurt, nagyon szeretem a joghurtokat, úgyhogy adok neki egy esélyt, hogy van-e annyira jó, vagy esetleg jobb, mint a Jogobella meg a társai. Illetve vettem egy ilyen bio körtés banános joghurtot is, hogy megkóstoljam, majd látjátok árban, hogy szerintem egyáltalán nem ördöngős árakról van szó. A másik ilyen Kifli saját márkás termék, az a papudia, hát most próbálom ezeket úgy kimondani, ahogy ide vannak írva. Ez például egy ilyen szalámis krém, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez milyen, mert nem nagyon szoktam látni hasonlót máshol, hogy ez majd mihez is hasonlíthat ízben, úgyhogy amint kóstolásra kerül, ezt is mutatom. Amit meg még vettem, ez szerintem semmi újdonság, ez konkrétan az akciós termékek között volt, nagyon jó áron, a következő 3 napban fog lejárni, úgyhogy addig elfogyasztjuk. Illetve vettem egy ilyen szüretlen almalevet. Én általában itthon vizet szoktam csak inni, hogyha kívánok valami édeset, vagy ilyen gyümölcsös italt, akkor általában almalét szoktam venni, és megmondom őszintén, azt is még egy kicsit vizezem, meg lehet kövezni emiatt, de én inkább almafröccsözni szoktam, és nagyon sok ilyen almalé, ami így a sió, meg a helyhó, meg nem tudom, ezek árulják számomra, még akkor is, amikor az van ráírva, hogy cukormentes, meg hasonló, mindig nagyon édesnek érzem, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez bármiben is különbözik ízben, és hogy finom lesz, úgyhogy majd megkóstoljuk. Következő zacskó a legjobb példa arra, hogy illetve 2 kis termék van egy zacskóban. Méghozzá 2 darab bagel. Én nagyon szeretem, illetve hát mi nagyon szeretjük, viszont én sehol a környező pékségben, vagy Aldiban, vagy Lidlben nem találkoztam még ezzel, hogy lehessen vásárolni, úgyhogy amint láttam, hogy a Kiflinél ezt konkrétan frissen sütik helyben, akkor úgy döntöttem, hogy rendelek 2, hogy kipróbáljuk, hogy milyen is. Nagyon jó állaga van, tehát tényleg látszik, hogy nem tegnapi, tehát hogy ezt ma sütötték ki frissen, úgyhogy szerintem vacsorára ezt fogjuk megenni. Ami vicces ezen a zacsin, amiben a bégelek voltak, hogy rá van írva, hogy törékeny. Hát ezt mindenki döntse, hogy mennyire törékeny, inkább azt mondanám, összenyomódhatnak, de mivel semmi más termék nem volt a zacskóban, ezért az esély arra, hogy az összenyomódjon, elég kicsi. Következő. És ismételten egy termék van a zacskóban, méghozzá egy zabital. És erre azért esett a választás, mert majd most ugye látjátok, hogy árban ez nagyon jó. Ugye ezek az Alpro termékek, hát 1000, illetve 1000 forint fölött vannak már, és úgy döntöttem, hogy adok ennek egy esélyt. Én a tejen kívül inkább a zaptejet szeretem jobban, mint a rizs, vagy a szója, vagy a mandulatej. Én inkább zaptejes lány vagyok, úgyhogy izgatottan várom, hogy a következő kávé, amit megiszok, az ezzel legyen, és hogy milyen plusz 10-t ad neki. Nekem vannak zaptejek, amik nem annyira jönnek be, például az Alprónak a zapteje,
nekem nem ízlik egyáltalán, mert nagyon keserűnek találom. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez milyen. Erre is elvileg az van írva, hogy ugye nincsen édesítve. Úgyhogy a következő kávénál mutatom is, hogy milyen. És az utolsó zacskó, ebben azért van már 4 darab termék. Az egyik, amiről már úgy meséltem, az a kis csoki csepp, ami miatt ez az egész kiflizés elindult, úgyhogy fogok csinálni csokis kekszet, azt majd valamelyik miket ettünk videóban láthatjátok. Erről nem is ejtenék túl sok szót. Nem volt túl olcsó, de én nem találok sehol máshol ilyen normális boltban, mint Aldi, vagy Penny, vagy Coop. Ezért jutottunk el idáig, hogy a Kiflitől kellett rendelni. De hogyha ti tudjátok, hogy ezt hol lehet egyszerűbben beszerezni, akkor megköszönöm, ha megírjátok, mert én nem találtam sehol. És hogy a zaptejemhez legyen kávém is, rendeltem ilyen Nespresso gép kompatibilis kávét. Egész jó áron volt, mert 100 forint alatt volt darabja egy kapszulának, ez most akciózva is volt. Augusztusban jár le elvileg, hát addig 10 darab kávét szerintem meg fogok inni, úgyhogy ezt együtt fogjuk megkóstolni. És 2 termék kifejezetten ettől a Marks & Spencer-től van. Az egyik egy ilyen, hát ilyen sajtos, hagymás, mákos keksz. Ezt konkrétan azért választottam, mert fantasztikusan hangzik, mindent szeretek, sajt, mák, keksz. Hogy ez hogyan néz ki együtt 10-ben, az nem sokára kiderül. Illetve, ha nagyon elrontanám a kekszet, amit készíteni fogok majd valamelyik nap, vettem ilyen gyömbér kekszet is. Mi ugye nagyon szeretjük a gyömbér ízét, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez mennyire lesz kemény, mennyire lesz átütő a gyömbérnek az íze is. Úgyhogy tényleg alig várom, hogy ezeket a termékeket megkóstoljam. Következzenek a kóstolós részek. Kezdjük a bégelnek a megkóstolásával, és úgy döntöttem, hogy ezt a szalámis krémet fogom rátenni, és azzal együtt megkóstolni. Illatra amúgy nagyon jó illata van ennek a krémnek, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy milyen íze van. Egy kicsit, minthogyha ilyen sonkás, majonézes salátát ennék, csak krém formában. A bágelnek nagyon jó az állaga, ezt már gondoltam, hogy az lesz, amikor így megfogdostam. Úgyhogy a kettő együtt tökéletes. Jövök a következő kóstolással. Na, akkor először kóstoljuk meg a bécsi virslit. Ez ugye már elvileg ismerős íz kell, hogy legyen. Ez nagyon finom. Nekünk a kedvencünk a bécsi virsli a Lidlből, mindig ezt a 8-as kiszerelést szoktuk venni, mert az pont kettőnknek elég. De most lássuk, milyen ez az új fajta, vagy más fajta, inkább úgy mondom. Van különbség, ez sokkal fűszeresebb íze van inkább, és hasonlóan ropogós, ez amúgy nagyon tetszik. Nem annyira savanykás, mint ahogyan egy kicsit a bécsi virslinek van ez ilyen kicsit, nem tudom, fanyarabb utóíze. Ennek sokkal húsosabb íze van, úgyhogy érezni azt a kisebb
különbséget is, amennyivel ez több húst tartalmaz. Igazából mindegyik nagyon finom, biztos, hogy ugyanúgy fogok továbbra venni bécsi virslit is, de hogyha esetleg legközelebb a Kiflitől rendelek, akkor szerintem egy ilyen be fog kerülni a csomagba. Folytassuk egy másik étellel. Eljött a pillanat, amire mindenki nagyon várt, vagy legalábbis én már nagyon vártam arra, hogy megkóstolhassam ezt a fagyit. Nagyon szép zöld színe van, és amúgy illatban is tökre átjön a pisztácia, úgyhogy kóstoljuk is meg. De nagyon jó. Annyira finom tehát tényleg nagyon erőteljes a pisztácia benne, nagyon finom, krémes. Ezt kis kanállal, mint ahogy most is eszem, kell majd enni, hogy jó sokáig kitartson, úgyhogy ennek a vételnek nagyon örülök. Tudom, nem volt egy olcsó fagylalt, erről beszéltünk már a videó elején, de én azt gondolom, hogy számomra megérte. Tehát lehet, hogy nem fogok minden hónapban egy ilyen tubussal venni, egyáltalán nem bánom, hogy kiadtam rá ezt az összeget. Én csak ajánlani tudom, hogy ha nem sajnáljátok ezt a pénzt, akkor kóstoljátok meg, és hogyha szeretitek a pisztáciát, folytatom a falatazást, és mindjárt jövünk egy másik kóstolással. Itt a kávé ideje, úgyhogy megkóstoljuk a kávékapszulát, és hát a tejet, amit vettem hozzá, illetve hát a zaptejet. Mivel én zaptejjel szoktam inni, a férjem teljesen feketén issza a kávét, ezért gondoltam, megkóstolom most így simán feketén is, hogy ne legyen az, hogy a zaptej nagyon elnyomja ugye a kávé ízét. Amúgy nagyon finom, kellemes illata van. Nagyon jó. Még amúgy lehet, hogy így is meginnám. Nem vagyok kávé sommelier, vagy hogy mondják, kávé szakértő, én csak azt tudom, hogy mi az, ami ízlik, és mi az, ami nem. Ez egy nagyon finom, gyengébb típusú kávénak gondolom én, mert az erős kávéktól mindig szétmegy a torkom. Na de itt most ugye a lényeg az zaptejen is van, amit ugye azért vettem, mert nagyon jó áron lehetett kapni, hogy ez mennyire fog ízleni. Hú, ennek most nagyon örülök. Ez nagyon finom, ez hasonlít ahhoz az zaptejhez, amit az egyik kedvenc kávéboltomban szoktunk inni. Nagyon jó, lágy az íze, és nincsen ilyen kesernyés utóíz, amit elég sok ilyen zabitalnál tapasztaltam, mint ahogy azt már mondtam is a videó elején. Úgyhogy én ennek nagyon örülök, tehát ha úgy van, akkor csak emiatt fogok menni még a Kiflihez vásárolni. Én ettől most nagyon boldog vagyok, mert ugye a kávé is nagyon jó áron volt, a tej is nagyon jó áron volt, úgyhogy ez most egy boldog kávészünet lesz, ami következik. Na de mindjárt jövök a következő termékkel. Elérkeztünk az utolsó 3 termék megkóstolásához. Az egyik ugye ez a sajtos keksz, a gyömbéres keksz és az almalé. Szerintem kezdjük ezzel a sóssal, hogy egy édessel zárjuk. Nagyon kíváncsi vagyok, mert tényleg nagyon jó pofa kis kombinációnak tűnik. Szép nagy és vékony kis tallérok vannak benne. Egy kicsit erre a Tuc snackre emlékeztet, vagy Tuc kekszre emlékeztet, de sokkal ilyen könnyebb az állaga, nagyon jól átjön ez a hagyma, meg a sajt. A mák az, amit úgy egyáltalán nem érzek. Lehet, hogy többet kéne megegyek egymás után, hogy egy kicsit átütőbb íze legyen, de ettől függetlenül egy nagyon finom kis, könnyű, nassolni való keksz, úgyhogy nekem ez teljesen bevált. Nagyon jó a balansz a sajt és így a hagyma között. Én még úgy vélem, minthogyha, hogy ennek így a tetején így rajta vannak a sajtdarabok, tehát nem is az van, hogy a kekszben van így belekeverve, hanem majd mutatom közelebbről, látszik, hogy rajta vannak a sajtdarabkák, tehát mintha így rá lenne olvasztva. Nagyon jó pofa, nekem tökre bejön. Ez egy tök jó kis rákcsa nassolnivaló este filmnézéshez, borozáshoz tökéletes. Na de most egy kicsit öblítsünk, mielőtt megkóstoljuk a gyömbéres kekszet, hogy milyen ez az almalé. Hú, de jó illata van.
nem találom a szavakat. Nagyon finom, egyáltalán nem édes, sőt, már inkább azt mondanám, hogy ebbe a savanykás irányba megy át. Nagyon könnyű, ez nekem nagyon ízlik, tehát én nagyon sokféle ilyen szüretlen almalevet kóstoltam már több márkától, és mindenhol az volt az érzésem, hogy olyan túl édes, tényleg azt kell, hogy mondjam őszintén, hogy meg vagyok lepődve, hogy ez milyen finom, és hogy nem... Még lehet, hogy amúgy ezt is higítanám igazából csak amiatt, hogy ugye tovább kitartson. Ez nagyon finom. Úgyhogy én ezt az almalevet, én ezt csak ajánlani tudom. Tehát, hogyha ti szeretitek az almalét és szeretitek a szüretlent, adjatok ennek egy esélyt. Nekem ez nagyon ízlik. Tök jó. Na de, akkor fejezzük be valami édes snackkel, és most mielőtt azt gondolnátok, hogy de Kata, most itt annyi mindent megbontasz, hát ezt mikor fogod megenni? Én az ilyenfajta kekszeket, vagy akár ilyen rákcsát, hogyha így megbontunk, és ugye nem egy nap alatt esszük meg, én ezeket ilyen kis dobozokba szoktam lecsomagolni, ami ugye ilyen légmentes, és akkor bőven napokig eláll. Hú, de jó illata van! Annyira jó gyömbér illata van! Én most nem tudom, az utolsó 3 termék, ez így teljesen meglep, hogy ezek majdnem a legjobb dolgok, amik a csomagban voltak. Nem számítottam rá, hogy ennyire intenzív lesz ennek a gyömbér íze, sőt, még azt mondom, egy picit a nyelvemet is csípi, de közben meg van egy ilyen fahéjas utóíz, az állaga is teljesen rendben van, ez pont ilyen kis keményebb, ropogós kell legyen. Nagyon jó, nagyon jó illata van, tényleg, nagyon jó ez a 3 termék. Bárcsak ezzel kezdtem volna a videót, akkor lehet, hogy sokkal érdekesebb. Se baj, ezzel zárjuk, tehát ha még itt tartottatok, remélem, hogy felkeltette az érdeklődéseteket ez a 3 termék, és hogy esetleg adtok neki egy esélyt. Én nagyon meg vagyok elégedve a kiflivel amúgy, mindegyik termékkel igazából. Lehet, hogy most nem mindegyiket kóstoltam meg itt videóban, mert talán nem annyira érdekes, hogy most egy pulyka felvágottat megeszek. Én biztos, hogy fogok még rendelni. Nekem a kedvenc termékeim most igazából ezen a 3-on kívül, ugye a fagyi volt, a tej, meg amúgy a bagel, tehát most majdnem mindegyiket felsoroltam, amit vettem, de ez a 6, ez szerintem tényleg nagyon jó volt, úgyhogy én biztos, hogy fogok még a Kiflitől vásárolni, de ti vásároltatok-e már a Kiflitől? Nektek van-e kedvenc terméketek? Ha igen vagy nem, írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok, főleg, hogyha van valami kedvenc, akkor annak lehet, hogy én is adnék egy esélyt. Addig is, ha tetszett a videó, akkor megköszönöm, ha dobsz egy lájkot, ha nem szeretnél lemaradni további videókról, akkor iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!